Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a 3-as kapcsolatban, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetükről, hol tartanak, hogyan alakult az elmúlt egy hét, vagy ki tudja, mióta nem néztük. Úgyhogy ahogy szoktuk, vagy ahogy én szoktam, 3-as kapcsolat az úgy néz ki, hogy van a középső személy, aki az jelenleg együtt élős kapcsolatában is ugyanaz a személy, mint akivel nem él együtt, de valamilyen energetikai kötelék hozzáfűzi, és akkor van az együtt élő társ, és van a harmadik fél, így nevezem őket, és akkor így fogjuk beazonosítani. És akkor hozzá is látunk, megnézzük, hogy mit lehet tudni az együtt élő jelenlegi kapcsolatáról, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról. Kettőt kérnék szépen mindkét fél részéről. Először 2 kérek a együtt élő társ, hogyan éli meg azt a kapcsolatot. Ő hogyan éli meg azt a kapcsolatot. És a középső személy, hogy van abban a kapcsolatban, mit lehet arról tudni. Úgy látom, hogy a társ az úgy gondolja, hogy ő elég magányos ebben a kapcsolatban. Lehetséges, hogy olyan, mintha csak mondaná magáé, de mint a falra hány borsó, tehát hogy teljesen értelmetlenül beszél, vagy nem kap válaszokat a kérdéseire, vagy a benne lévő kétségekre, és akkor az üzenetre kérnék szépen, hogy ezek micsodák. És az özvegyasszonyra is kérek, hogy erről mit tudhatunk meg, miért jelent itt az ő kapcsolati hozzáállásánál. Hát bizony, ő sokat nosztalgiázik, sokat gondol vissza arra, hogy ő szerette régen, hogy ő ezt a kapcsolatot szívvel, lélekkel kívánta, akarta, és nagyon jól élte meg, vagy úgy érezte régen, hogy ez egy nagyon jó kapcsolat volt, és most meg azt látja, hogy nehézségek vannak, és hogy a középső személy részéről bizony itt eltávolodás, magába fordulás, lehetségesek anyagi problémák, vagy a férfi, vagy a középső személy úgy éli meg, hogy anyagi problémák vannak, és akkor erre fogja rá azt, hogy jelenleg ők most hátrébb léptek egymástól, legalábbis az együtt élő társ ezt így éli meg. És a középső személy részéről meg azt látom, hogy ő egy nagyon problémásnak éli meg most ezt a kapcsolatot. És akkor a házasságra kérnék szépen, veszekedősnek, és még mi mindennek. És a bosszúságra is kérek. Hát tulajdonképpen mindent ilyen negatívan lát a kapcsolatban, negatívan látja azt, hogy itt már semmi nem működik, itt minden szétesőben van, az ő hűsége ez iránt, a kapcsolat iránt az megingott, és az látszik, hogy ő itt új lehetőségek után néz, és az is látszik, hogy ez bizony nem tölti el örömmel, sokkal szívesebben maradt volna a régi testfedésében, de valami kizökkentette ebből, és ez a valami akár bármi lehet, de az a lényeg, hogy őt kizökkentették
ebből a korábbi beletörődős kapcsolati mintájából, és most valahogy másképp kell megélnie. Lehetséges, hogy most elérkezett egy olyan időszakba, amikor felül kell bírálni az ő saját megélését egy állandó kapcsolatban, hogy ahhoz ő hogyan viszonyul. Lehetséges, hogy az is lehet, hogy ő mennyire vett részt a család életében, azt mennyire volt domináns a munka ott, és háttérbe szorult esetleg a család, szóval ez itt bármi lehetséges, amivel így kibillentették a korábbi kis szokásos dolgainál, hogyha így különösebben nem volt mondjuk házsártos a társa, vagy veszekedős, vagy nem volt különösebben rossz a kapcsolat, akkor ilyen jellegű megoldandó feladatok lehetnek a háttérben. Na, de akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban, itt ebben a nem együttélősnél ők hogyan élik meg a kapcsolatot. Kettőt kérnék itt is a középső személy, hogyan van ő abban a kapcsolatban, ebben a másikban, és a harmadik fél hogyan éli meg azt a kapcsolatot a középső személlyel. Hát a középső személynek ez a kapcsolat, ez egy nagyon friss, nagyon új, nagyon szerencsés, nagyon jól érzi magát benne. Szóval ez itten szuper, és akkor nézzük a szerencsét, hogy arról mit tudhatunk meg. És a gyermekre is kérek. Lehetséges, hogy itt a középső személy azt éli meg, hogy ebben a kapcsolatban megvan az, ami a másikból hiányzik. Megvan benne mindaz, amit ő szeretne. Lehet, hogy ott mondjuk terhes már, úgy értem, hogy terhes, hogy nehezére esik például a családról való gondoskodás, és itt olyan, minthogyha azt látná, hogy ez a harmadik fél, ő képes egyedül önmagáról gondoskodni, és ő neki erre nem kell figyelnie. Tehát, hogy itt olyan, hát ez olyan elmenekülős energia. Mármint a másikból elmenekülős. Tehát ott az előbb azt mondtam, hogyha nem volt semmi különösebb, már pedig a lapok nem azt mutatták, hogy ott késdobálás, meg tányérdobálás lett volna, hanem valami miatt ott más megtanulandó lenne, olyan, minthogyha ez a kapcsolat ilyen menekülő kapcsolatnak érkezett volna az életébe. És akkor lássuk, hogy a harmadik fél részéről, hát szerinte a legnagyobb probléma, hogy külön vannak, és ez rengeteg akadállyal és nehézséggel jár, de mik ezek a nehézségek? Az ellenségre kérnék szépen. A nehézségeket lehetséges, hogy mondjuk az, hogy nem tudnak túl gyakran találkozni, az is olyan nehezen jön össze. Hát az lehet, hogy így nem véletlen. Elképzelhető, hogy azért a kettejüknek a kapcsolódása akadályoztatva van, mert nem ez nem nagyon passzol azzal, amit itt mondtam. Tehát, hogyha a középső személynek itt szembe kellene nézni a másik kapcsolatában önmagával, a dolgaival, az ő hozzáállásával, és ehelyett kifut egy másik, egy harmadik feles kapcsolódásba, hát az mondjuk nagyon nem passzol bele az ő életfeladatába, és akkor innentől kezdve az akadályoztatva van,
épp az egyik kommentbe kérdezte valaki, hogy hát hogyan tudják így rákényszeríteni a dolgokat. Hát nagyon sokféleképpen, például ilyennel is kezdett benne, ez a finom akadályozása, tehát ez a finom megnyilvánulás az égieknek, amikor akadályozzák, hogy a harmadik féllel a találkozások összejöjjenek, mindenféle közbejön, rátelefonálnak, dugóba kerül, szóval autó elromlik, és minden más történik. Tehát az akkor az azt jelenti, hogy amilyen irányba akarunk haladni, hát az nem biztos, hogy nekünk való. Nem biztos, hogy jó irányba visz bennünket. És akkor még itt a katonatisztre is kérnék szépen. És erről eszembe jutott még egy dolog. Így a katonatisztről, tehát amit mondtam, hogy és még a munkát is tudják így akadályozni, tehát hogy valamelyik őjüknek akadozik a munka, rossz munkatárs érkezik, vagy akivel eddig jól megvoltak, az egyszer csak minden előre látható ok nélkül megzizzen, és akkor mondja a dolgait. És ez látszik itt, hogy ilyen hirtelen változások jönnek, érzelmi hullámhegy, hullámvölgy, bizonytalanság, szóval, hogy itt most azt éli meg a harmadik fél, hogy most akkor mi van. Szóval, hogy nem tudja időnként, hogy akkor hogy vannak ők együtt. Na, hát úgy látom, hogy ez egy másik energiás harmadik, vagy hármas kapcsolódás, mint ami az elmúlt hetekben volt. Úgyhogy megnézzük, hogy akkor most mi van. Tehát itt az látszik, hogy az együtt élő társ az még ilyen, hát mondjuk úgy, hogy nyugiban el van, míg a harmadik fél az pedig hát nem tudja, hogy mi történik, és a középső személynél pedig láthatóan egy menekülőre fogta, tehát hogy nem akar beleállni a sorsába. Na és akkor lássuk akkor, hogy mit gondolnak egymásról a párok, akik együtt élnek először, ő részükre kérek kettőt, tehát az együtt élő társ hogyan vélekedik a párjáról, a középső személyről, és a középső személy hogyan vélekedik a párjáról. Na, hát itt úgy látom, hogy az együtt élő társ vagy azt sejti, hogy van, illetve tudhatja is, hogy van a középső személynek valakije, vagy pedig már a múltban is volt ilyen, és kezd gyanús lenni, hogy megint úgy viselkedik, mint régen. És ez az ő részéről ezt látjuk, hogy ő így gondolja, hogy úgy viselkedik, ahogy régen. Na és akkor nézzük a látogatásra, mit tudhatunk meg. És a ajándékra is kérek. Hát bizony benne fölsejlik az, hogy újra megjelent a társban a féltékenység, mint ahogy mondtam, tehát itt van lehetett az, hogy korábban volt ennek a harmadik, vagy a középső személynek egy kapcsolata, vagy ez volt korábban, és ez derült ki, és utána letagadta. És úgy látszik, hogy erről ez most kezd megint gyanús lenni a társnak, azért, mert ha a középső személy így túlságosan is megváltozott a viselkedése, legalábbis emlékezteti a társat arra a régi dolgokra, úgyhogy itt simán lehetséges, hogy ez történik. Na, a középső személy részéről meg azt látom, hogy ő úgy gondolja, hogy az ő
párja, hát az szereti őt és reménykedik a kettejük kapcsolatában, és akkor lássuk, itt a szerelemre mi érkezik. A reményre is kérek. Lehetséges, hogy volt közöttük már a testi kapcsolódások miatt, tehát a kettejük testi harmóniájának hiánya miatt voltak már viták, és a középső személy azt reméli, hogy azért ezek csitulnak és rendeződnek, illetve amit még gondol, az az, hogy a párja az nehezen viseli ezt a jelenlegi helyzetet, és hogy szomorú és fájdalmakat is él meg, és tulajdonképpen lehet, hogy túlságosan nagy jelentőséget tulajdonít annak, hogy ők most ilyen, hát nem mondanám azt, hogy fasétban vannak, tehát hogy rosszban lennének, nem mondanám azt, hogy így túl sok vita lenne, mert nem látszik, hogy állandóan veszekednének, hanem ilyen csönd van, üresség van. Tehát amikor ott vagyunk mi egymás mellett, de nem beszélünk. Még az, hogy leülünk enni, még az is úgy hangzik el, csak ennyi, hogy jössz. Tehát nem az, hogy kész az ebéd, és akkor leülhetünk ebédelni, vagy tehát, akármi, hanem csak ennyi, hogy jössz. Tehát, hogy körülbelül ezzel tudom érzékeltetni így a kommunikáció mennyiségét, meg a kapcsolat mienségét is. Itt legalábbis a középső személy esetleg úgy gondolja, hogy a felesége, a párja, akivel együtt él, az így éli meg. Na, és akkor megnézzük, hogy a középső személy és a harmadik fél között milyen a gondolatok egymásról, tehát mit gondolnak egymásról. A középső személy, először kettőt kérek, hogy hogyan gondol a harmadik félre, milyen gondolata van, és a harmadik fél hogyan gondol a középső személyre. Kérjük szépen a látogatásra pluszot. És az örvendezésre is. És mondom is, hogy miért, mert amikor ez kijött, akkor közben az jött nekem, hogy ez a középső személy, ez tulajdonképpen csak hát ilyen alkalminak használ, vagy alkalminak tekinti mélyen magában is ezt a kapcsolatot, tehát semmi többet nem is akar ebben a kapcsolatban, mint egy alkalmi kapcsolatot. Tehát semmi mást. És azért kértem már előtte, mielőtt ezt így kimondtam volna, hogy nehogy véletlenül ez az energia, amit kimondok, az befolyásolja, hogy én most mit húzok, de hát látható, hogy bizony itt azt gondolja, hogy a harmadik fél is túlságosan komolyan veszi ezt az egészet, bár ez egy nagyon kellemes élvezeteket nyújtó kapcsolat az ő számára, mégis elgondolkodik azon, hogy mennyi változást igényelne ez tőle, mennyi alkalmazkodást, mennyi mindent, és hiába érzi úgy alapvetően jól magát együtt, hogyha együtt vannak így a harmadik féllel, és mondjuk még a testi örömök is nagyon ott vannak, tehát hogy azok is jók,
ő egyébként ezentúl semmi más nem gondol ebbe a kapcsolatba bele. Miközben meg azt látom, hogy a harmadik fél pedig azt gondolja, hogy a középső személynél otthon nem mennek jól a dolgok, ott tisztára semmi nem jó, és akkor lássuk, mit tudhatunk meg erről. És a házra is kérek. És hogy az együtt élő társas csak a pénzét akarja, és visszatartja az ígéreteivel, és minden egyébbel, és azzal, hogy zsarolja az érzéseivel, azzal, hogy mi lenne akkor, tehát hogy a vállással, hogy akkor hogyan lenne. Szóval ezt gondolja a harmadik fél, de valójában nem erről van szó. Teljesen nyilvánvaló, hogy a középső személy eszébe nem jutnak ezek a dolgok. Lehet, hogy elpanaszkodja ezt amikor együtt vannak, hogy jaj, ez volt, meg az volt, meg ezért, és jól esik neki elpanaszkodni, aztán ezt mire kilép az ajtón, már el is felejtette, és igazából ezzel nem is nagyon törődik, mert annyira nem jelentős az ő életében, miközben a harmadik fél ennek igencsak nagy jelentőséget tulajdonít. De így látható, hogy a középső személy hát nem különösebben. Vagyis, mint ahogy mondtam, a középső személy részéről ez csak és kizárólag egy ilyen alkalmi és erről szóló kapcsolat. Na, hát akkor megnézzük, hogy milyen érzések vannak, mert ez elég kijózanító volt most, amit kaptunk. És megnézzük azt, hogy mint mondtam, ez most egy kicsit másabb energiájú, mint az előző heteké, hát mivel ez kollektív, ezért nem tudom, hogy kinek az energiáját érzékelem, vagy kiknek, melyik csoportnak, de ez azért több mindenkire érvényes lehet, mert hát hasonlót, vagy nem ennyire nagyon erőteljesen, de hasonlókat azért az elmúlt időszakban találkoztam vele. Nem most, hanem az előző hetekben, úgyhogy ez nem egy elképzelhetetlen. No, de megnézzük, hogy hogyan éreznek egymás iránt, és kettőt kérek itt is, hogy az együtt élő társ hogyan érez a középső személy iránt, mit érez iránta, és a középső személy mit érez a társa iránt. Na hát, így a társ részéről azt látom, hogy nagy fájdalmat okoz neki a középső személynek a hozzáállása a kapcsolatukhoz, és akkor a pénzre kérnék szépen. Szépen. És a szomorúságra is kérek. Megint az jön, hogy persze a múltban ott azért más volt, és hogy a múltban azért sokkal jobbnak élte meg ezt a kapcsolatot, és az érzései is sokkal szebbek voltak, de azóta elbizonytalanodott, és sokat gondolkodik azon, hogy mit lehetnek a problémák és a nehézségek, ami miatt ez bekövetkezett, mert azt is látszik a másik sorból itt, hogy a társ az érzékeli itt a hűségben megjelenő bizonytalanságot is, és mint ahogy mondtam, az előbb látja, vagy érzékeli azt, hogy mintha újra lenne neki vetétársa egy harmadik fél személyében, aminek esetleg hangot is adhat.
és eközben a középső személy pedig úgy érez a társa irányt, hogy reméli, hogy újra kezdhetnek ők együtt. Egy új szakaszt indíthatnak, és akkor lássuk a reményre, mi érkezik. És a gyermekre is kérek. Elképzelhető, hogy itt megpróbálja ő kimagyarázni ezt a hármas kapcsolatot, mint ahogy mondtam, hogy azért itt látszik, hogy mintha szóba kerülne, és elképzelhető, hogy ő megpróbálja ezt kimagyarázni, hogy hát a múltban sem jelentette semmit, csak egy ilyen alkalmi dolog volt, és itt van ebben a kapcsolatban vannak az érzések, a szeretet, és láthatólag itt az érzéseiben azért megjelenik az a vágy is, hogy azért itt a hazugságok ellenére pozitív irányba változnak majd a dolgok, és mármint a családban, itt akivel együtt él, és itt majd jól alakulnak otthon ezek. Tehát, hogy itt azt látom, hogy ő ide nagyon sok pozitív energiát tesz ebbe a kapcsolatba. És ha megnézzük a másikat, levertem a mutatómat, megnézzük a másik kapcsolatot, hogy abban milyen érzések vannak egymás iránt, hogyan érez a középső személy a harmadik fél iránt, erre kérnék szépen 2, hogyan érez a középső személy a harmadik fél iránt, és a harmadik fél mit érez a középső személy iránt. A középső személy úgy gondolja, hogy úgy jó, lelkileg megérti őt a harmadik fél, és neki lehet olyan dolgokról beszélni, amiről otthon nem. Na és akkor a lelkészre kérnék szépen. És az özvegyemberre is kérek. Úgy gondolom, hogy itt a középső személy, hát az otthoni, vagyis hát ez, amit mondtam, hogy itt lehet beszélni olyan dolgokat, amit otthon nem. A harmadik félel meg tudja ezeket mind vitatni, vagy ha nem is vitatni, hanem akkor úgy érzi, hogy itt ő megértésre talál, és ez ráadásul a testi vágyainak a megélését is meg tudja itt oldani, és akkor így megint csak a harmadik feles kapcsolat jön ki, tehát hogy itt akkor ő ezeket a dolgokat meg tudja élni, és bár elképzelhető, hogy elgondolkodott ő azon, hogy a harmadik féllel egy tartós kapcsolat az milyen lenne, de belegondolt abba is, hogy milyen sok fájdalmat és szomorúságot okozna ő ezzel sok mindenkinek, de valójában itt a harmadik féllel megint csak azt mutatják a lapok, hogy ő nem ebben a kapcsolatban gondolkodik, a párok egymásnak hátat fordítanak, tehát
először a férfi fordított hátat a nőnek, tehát hogy itt nem, nem egy irányra beszélnek, illetve tehát az irány, a fókusza a középső személynek nem a harmadik fél felé mutat. És mindeközben a harmadik fél, ő pedig olyan, mintha ő folyamatosan kommunikálná az ő érzéseit, folyamatosan biztosítaná róla a középső személyt, hogy ő mit érez, és akkor kérek az üzenetre, mielőtt úgy bármit is mondanék ezzel kapcsolatban. És a szerelemre is kérek. Itt tehát sokan gondolhatják azt, egy harmadik félként, hogy ha én ott állok támogatólag mellette, a középső személy mellett, akkor ezt és ezt így újra és újra elmondom meg, bizonyítom meg minden, akkor ez ő neki jó lesz, és akkor majd fog dönteni, és felém vagy irányomba fog dönteni, de azt tudom erre mondani, hogy itt nem látom esélyét ennek. Az lehetséges, hogy ezt gondoljátok, és mindenki úgy teszi, ahogy a szíve diktálja, de itt a harmadik fél erőfeszítései nem fognak, de egy jelenlegi állás szerint nem találnak viszonzásra. Itt a középső személy most már több egyszerre is nyilvánvalóvá tette, hogy ő nem ide fókuszál, hanem a másik kapcsolatra. Ez neki egy kényelmi menekülő útvonal, amit ő úgy is él meg, és úgy is gondolja, hogy ő ezt el is mondta, és mármint a harmadik félnek, tehát ő nincsen lelkiismeret fordulása, hogyha a harmadik fél nem ezt érzi az ő részéről. És akkor megint tovább megyünk, hogy megnézzük, hogy mi várható még, és akkor hogyan alakulnak a kapcsolódások. A következő 1-2 hetes időszakban ez a 3-as kapcsolati kirakás mindig az utolsó nálam a körben, úgyhogy mikor kerül rá sor, az majd kiderül egyszer. Ez mindig olyan hosszú ideig tart, és ezt úgy halogatom. Na, de megnézzük, hogy hogyan alakulnak a kapcsolatok a következő 1-2 hétben, és kettőt kérnék szépen, hogy az együtt élő társ részéről hogyan alakul az ő kapcsolatuk, hogyan alakul az a kapcsolat a társ részéről, és a középső személy részéről hogyan alakul a társsal a kapcsolata, akivel együtt van. Hát a társ azt látom, hogy egyre nehezebben viseli, és egyre több szenvedést él meg, és akkor a szomorúságra kérek. A szomorúságra kérek. És a betegségre is. Nagyon sokat gondolkodik azon, hogy mit lehet csinálni a váláson, vagy maradjon, vagy menjen, kitartson el, vagy inkább jobb lenne a válás. Itt különösen akkor, hogyha már nem ez az első kikacsingatása a középső személynek, akkor itt a társ az nagyon-nagyon elgondolkodik ezen, és ami egyenlőre visszatartja így a társat, azok a szokások és a megrögződések, a berögzült dolgok.
Tehát őt is a komfortzónája tartja vissza, és még csak azt sem mondanám, hogy a család, hanem egyértelműen a szokások. És inkább ezért vállalja, hogy viták vannak, veszekedések, mindenféle dolog. És a középső személy mindeközben meg elkezd nosztalgiázni a feleségével, bocsánat, a meglévő kapcsolatával kapcsolatban, és lássuk, hogy akkor mire jut vele az ajándékra, kérnék szépen. És a özvegyasszonyra is kérek. Itt látható, hogy ő ebfelé a kapcsolat felé fordul, ezt a társát tekinti az ő párjának, reménykedik abban, hogy itt helyreállnak a dolgok, és hogy a harmadik feles kiruccanása az valahogy majd megoldódik, és még azt is számba veszi, hogy ami a múltban volt, azok a dolgok miért vesztek el vajon, a vágy miért halt ki közöttük, lehetséges-e olyan, hogy elmúlt-e közöttük a szeretet, vagy a harmadik, vagy a együtt élő társ részéről, van-e még benne szeretet, tehát hogy itt a középső fél, ahogy az elején kezdtem, hogy neki dolga lenne ebben a kapcsolatban felmérni, hogy mi az, amit neki másképp kellene csinálnia. Most úgy látom, minthogyha ő eljutna erre, hogy elkezd ezen gondolkodni, hogy neki itt mi az, amit meg kellene itt változtatni, mi az, amit észre kellett volna vegyen, és mire van szüksége a vele együtt élő társnak. Hát olyan, minthogyha ez a harmadik félnek ez a nagyon-nagyon odafordulása, kedvessége és minden, amit ő adott, azt felnyitotta volna a szemét, hogy ő másképp viselkedett azzal, tehát vele, és ezért ő mást is kapott is. És olyan, mintha ő ebből megértené, hogy otthon is lehet, hogy ezt kell csinálni, hogy ott is másképp viselkedek, és akkor más lesz a reakció a viselkedésre. Hát reméljük, hogy itt nem késő, de megnézzük, hogy akkor harmadik féllel mi a szándéka ezek után. Kettőt kérnék szépen, hogy hogyan alakul a kapcsolatuk a középső személy és a harmadik félnek a következő 1-2 hétben. A középső személy részéről 2 kérek. Hát ő nem fog ebbe sok mindent tenni, azt látom, és akkor a harmadik fél részéről. Ő pedig bár magányosan, de kitart. Miközben a középső személy nem tesz ebbe semmit, legfeljebb hitegetést, és akkor a kevés pénzre kérnék. És a féltékenységre is, hogy miért van itt ez a félelem. Hát a félelem azért van itt, mert félti az otthonát, félti azt, ami a másik kapcsolatból elveszhet. És itt tulajdonképpen itt is az jött ki, mint itt az előbb, csak fordítva, tehát, hogy itt a lelkiismeretével kell majd elszámolnia. Ő azt érzi, azt tudja, hogy itt a harmadik felet meg fogja bántani. Ennek ellenére egy darabig még úgy látom, hogy eljátszva illetve kiélvezi azt, amit ebből még ki lehet. Annak ellenére, hogy fél
hogy ebből itt nagy patália lesz, ha kiderülnek az ő valós szándékai, de igyekszik úgy intézni, hogy azok ne derüljenek ki. És mit mondtam, mindeközben a harmadik fél pedig hűségesen kitart emellett a kapcsolat mellett, és akkor a hűségre kérnék. És az özvegyasszonyra. És amennyire jól emlékszem, már másodszor jött ki most ebben a kirakásban itt a harmadik félnél ide ez a mindent látó szem, ami nekem azt jelenti, hogy talán figyelmeztetni, vagy őt is, az ő figyelmét is fel szeretnék hívni arra az egyszerű tényre, hogy abban az esetben, ha ez a kapcsolat mondjuk már régóta tart, és még mindig csak a hitegetésnél vannak, akkor a legnehezebb kimondani harmadik félnek, hogy nem engem választ. Már megint nem engem választ. És ha ezt így harmadik félként képesek vagyunk a tükörben ezt így kimondani, akkor, és sokszor, akkor előbb-utóbb el is fogadja az egónk, mert azt bántja leginkább, és ezért van ez az elképesztő ragaszkodás, amit időnként látok, mert ezt az ego nem tudja elfogadni, hogy őt nem választják, és ezt nem is akarja elismerni, mindenféle kifogást keres rá, amit itt láttunk is az elején, és erre ez az egyetlen megoldás, egy ilyen kapcsolat lezárására, hogy állandóan oda kell állni a tükörbe, és azt mondani, hogy nem engem választ. De ez az ő problémája, és nem velem van a baj. Mert hogy ez fontos. Nem mi vagyunk a rosszak, ha nem bennünket választanak, akkor annak az embernek vannak problémái, és ezt neki kell megoldani, és nem a harmadik félnek, nem ő a rossz ebből a szempontból, nála is van megoldásra váló dolog, de ez az első lépés a megoldás felé, hogy odaállunk a tükörbe, és azt mondjuk, hogy ő nem engem választ. Egész egyszerűen nem az számít, hogy a felesége mit mond, nem az számít, hogy a gyereke mit csinál, hogy szóval semmilyen indok nem számít, mindennek dacára ő tudná azt mondani, hogy akkor itt vagyok szívem, menjünk, és akkor utánunk a vízözön, ha többit megoldjuk, mert még ketten összetartozunk. Ha nem így van, akkor egyszerűen nem engem választ. Mindegy, hogy miért. A többi az mind kifogás. És ez az őszintesség az első lépés afelé, hogy egyrészt a bennünk lévő egót le tudjuk győzni, ebből a szempontból, hogy ne ragaszkodjon már olyanhoz, és ne hozza fel állandóan nekünk azt, hogy milyenek vagyunk, mert nem olyanok vagyunk. Mi sokkal jobbak vagyunk. És itt azt látom, hogy itt ez a kapcsolat, ez nem olyan, amiért érdemes éveket, vagy akár heteket, hónapokat is beáldozni, mert a középső személy itt a menekülő útnak használja a harmadik feles kapcsolatát, és nem akar ő itt semmi többet. De ha valakinek ez így megfelel, akkor persze nyugodtan lehet csinálni, tehát úgy értem, hogyha megfelel, hogy ő most már innentől kezdve csak ebben a státuszban harmadik fél lesz mindig is, akkor szíve joga. Akinek viszont nem, az nyugodtan próbálja ki azt a technikát, vagy amit mondtam, első néhány alkalommal kellemetlen, aztán a második hét vége fele már kezd úgy elfogadhatóvá válni, és utána már könnyebb lesz. Hát ennyi, amit ehhez így most hirtelen hozzá tudok tenni. Én nagyon köszönöm, hogy végignéztétek velem együtt ezt a kirakást. Köszönöm, hogyha itt vagytok.
Ha úgy gondoljátok, hogy nézzük meg a ti helyzeteteket, illetve még néhány ilyen trükkre kíváncsiak vagytok, amivel lehet egy ilyen kapcsolatot lezárni, túlélni, akkor azért is nyugodtan kereshettek személyes megkeresésben, üzenetben, tudunk személyes kirakást is csinálni, mert rengeteg ilyen apró trükk van, amivel elviselhetővé lehet tenni azt a fájdalmas időszakot, ameddig így leszokunk erről az érzésről, amit itt látok. Hát mivel én magam is végigcsináltam, tehát hogy azért így tudom, hogy nem könnyű, és ezért is megpróbálom megosztani, hogy hát ha nálatok valamelyik működik, amit én csináltam. Nekem sem működött mindegyik, de szívesen megosztom. A videókat is pontosan ezért csinálom, hogy hát ha ezzel tudok segíteni abban, hogy értelmetlen fájdalmakat ne szenvedjünk el, mert az egyetlen, ami előre visz, az ha szeretjük magunkat és az egész világot, az keblünkre szeretnénk ölelni, tehát ez az érzés, ezt szeretném, hogy mindenki ezt élné meg, és én magamét hozzáteszem, úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, köszönöm, ha megírjátok kommentben, hogy mit gondoltok mindenről, a harmadik személyről is, meg a középső személyről is. És akkor köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat, és ha megosztjátok, akkor is azt is köszönöm. Minél többen látják ezt a videót is, annál több embernek talán felnyílik a szeme, hogy nem biztos, hogy érdemes várni éveket valakire, mert ha ő jönni akar, akkor majd megtalálja a módját, és semmit nem tudunk elveszíteni, ami nem a miénk. Ezt, amit nem nekünk szántak, azt mi nem tudjuk elveszíteni, még akkor sem, ha hátat fordítunk neki. És minden pont akkor is pont úgy történik, ahogyan az előre el volt tervezve. Ez csak az emberi elménk az, aki azt hiszi, hogy nekünk ebbe beleszólásunk van. Nincsen. Úgyhogy köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!